Hello mindenkinek, Ricsi vagyok, és ez itt a Dungél 4. rész. Itt van velem két barátom, köszönjetek. Sziasztok! Hello! Na, Hello! folytassuk. Vagy grűzdik, vagy bűzdik. Nem mindegy. Nem mindegy. Nem. Egy. Jobb a grűzdi. De bűzlik, az még jobb. Főleg Ott a tartok. Szellenteli tilos. Halljátok? Biztos, hogy hallják. fingok. De jó! What a skin is. Laggolok. Gokaj. Mi az, hogy a vidi? Laggol a vidi. Na ne énekelj el, Laggol. Ugye, mindjárt ketten nézik meg a vidit. De tök jó. Föl se teszem, de már 1 millió like van. De skin is milyen erős. Na ilyen fegyvert én is már kiúztam. Ezt a dobálószat. Ez nem szar. Ez tök jó. Csak nekem csak 101-es. És a vulkának húztam ki erre az első karakternek. Én se egy az nekem is volt. szakásra kiúzni. Kaptam egy alapkartot a izére. Ez egy nem hülyeség. Andornak van a szakásnak aranykardja. De gagyi. Sárga? Vagy? Igen. Hát miért szerinted az arany? Varillája? Melyik Szakásnak van. Neki? Nem. Neki. Az jó. Van, de eladta. Nem. Mert te mit húzott ki? Azt a... hogy például az a gyorsasság, meg az a... Ja. Na, azt húzta ki. Öfőző. Lila. Laggol a gépem. Szokásos. Ez furcsa. Én meg Ali beszélünk, erre Ricsi vidizik. De vicces. Na, ne trollkodjunk Hát, hogyha gondoltok, hogy ijesztően lehetésre, akkor lenyomjátok egy lájkot. De akkor nyomjatok egy lájkot így. Ricsi neves, Ricsi szem. Ezt nem értem, hogy csinál. Tegérték. Klónfisse. Elárom, klónfish. Mi? Klónfish. Az ki? Friskón. Az ki? Friskón. Az ki? Friskón. Foszkály. Ott van mana, szedd fel. Na, szedd fel a manát. Tindirindiri. Neked rontja a nézettségedet, hogyha meghalsz. Ja. Támadjál. Nyomd ki a tasztatúrát. Ki mondja ezt? Nekem vagy Olivernek? Neked. Igen. Olivernek is Dávnak hívják a 2 gyereket. Igen. Nem. Én Amúgy engem Leonárdak hívnak. Nagyon. Anyád. Ja. Azt nem. Téged Leonardnak hívnak, akkor engem Batmannek hívnak. Ja. I am Batman, biológia. I am Batman. Ja. Jaj, nem meséltem el a biológia tanárnének a jó viccet. Ja, azt a mexikusod. Uh-huh. De menj oda, Ricsi, bebírsz simán jutni a célba. I am Batman. Itt sok pénz van. Csak meg kell lenned pár csávót. Tindirindiri. De miért használod ezt? Húzzá egy jobb fegyót. Ja. Nem túl nehéz. Nekem? Ez sárga fegyver? Nem barna. Csak az a egy-kétje van. Nem? Kék. Nekem sárga ilyen van, ami kurvára erős. Hittem volt, én nem voltam. Volt. De azt Ez van. Nekem kell az XP, de laggolni kell. Ricsi, alakjál. Épp a lagger. 3 perc megy a videó. Gyerünk befutni a célba. 49-es vagy én kb. Dupla ennyi. Jó, dupla, de... Én még a vulkánommal is erősebb vagyok. Szóval én nem játszom minden nap, mint ti. És lehet. Te egész nap ezen Tudom, milyen között. rég nem játszottam. Csak egy nap fölmegyek. Ne arra, lyuk egy gyerek. Kapjuk a... Akkor merre? Menj már le. Merre? Balra. Balra. Nem azt jelenti, hogy menj körül. És itt a cél. De jó. Még két szóval. De vagy. 2 rollos. De az előbb ott mutatta, hogy ott van az Van a... 4 perc, ez nem olyan sok. Mi? Egyik vidénk az, amit itt. Vigyázz! Egyik videó, azt a videót nem raktad fel. Ja, mert nem hallatszott. Ja. Egyébként bírjátok lekomizni, hogy kell berakni a több hangosat, vagy Ricsi, mondd el. Az az én dolgom, az nem a... De hogyha tudják, akkor komin. Vigyázz, azt utálom.
Itt jön egy A szó, rengeteg aki kis tudja a bandikámnak hogyan kell beállítani, hogy más hang is hallatszódjon. Tehát most nem skype-olunk. De most Nem, most nem skype-olunk. Most én itt vagyok. Most igen, most itt élőben van. Várjál, csak benyomom gyors az X-et. Anyád! Hát Ricsi, Igen? ezért. Én megdöglök. Anyád. Meg fogok dögleni. Te használd a kardot is. Piu, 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 piu. Ez hiába, megbírtad volna simán. Oh, mennyi pénz. Ha volt több. Én egy robbanását. Tudod, az a vámpíromnak az a bombát, oda Ja, az, letettem. igen, tudom. Na, azzal mit csináltál? Ha letettem, ezekkel égből megöli. Aha. Meg a vulkánnal is úgy szoktam, tartom A azt a... szökés van itt. Itt ne. Anyád. Ezt jól csesztük. Hát azt... Én Te mondtam. is ezt adás. Én figyelmeztettem a Ricsit, ugye? Nem. De éppen. De mi a cél? És nem igaz. Hol ilyet van? Várjál. I believe I can do A balla lévő. Durraszték, ezt szeretem, amikor elszöknek. Bum! Vészek neke? Ja, nálad nem Tényleg így van. közelülök el. Nem, amikor... De mi ez? Én kardozok most jelenleg. Jé, húztál! Bravo. Mit? Most már nem hetes a kardod. Szerintem meghúztam. Meghúztál. Meghúztad, gyere. Megúsztad? Igen. Miért kurva? Oliver perverskedik. De bocsánat, ez igaz. Fáj az igazság. Nem, ez igaz. Nem, hogy ez fájjon. De fáj. Meghal. Szerintem itt egy vágás lesz. Ne. Még ezek kipédelik magukat. Ezt a műká gyereket. Van különleges takatikára? Valamit különleges- mondjak. Kik nézik a videót? Báld meg. Mi? Kik nézik a videót? Sokat. Három. Remélem minden országból egy. Az jó lenne. Csak Kínából nem. Tessen videót egy gyerek, egy arab gyerek megnézte. Ha. Ilyen Ha. szebb szerverről valami. Az a neve, hogy King Ahmad. Mohamed. Gyerünk, te gyerek. Különleges takatika. Mi a fasz akarsz szedni badát? Nincs manám. Különleges taktikos megöld egyből. Gyerünk, különleges foci. Megölted előbb azt. Nem baj. Bemutassuk a gyereknek, hogyan kell játszani normálisan. A gyerekek így kell normálisan játszani be a gard, és elnyomod a különleges taktikádat. Úgyis a sárládom. Itt egy sonka. Itt van valami aranyica. Szedd fel. Rengeteg pénzt ad. Várj, lesz az még. Üsd meg már. Nem kell megütni, csak főszeded. Ha. De ezt nem értem, mi van benne. Arany, még jó sok X. De hogy jön ki belőle? Segít, jója. Milyen Majd lassan bocsánat. szeded a pénzt. Ez laggolok. Nem, felrakjuk, és 8 perceset. Hát, Nem, legyen még egy. nem lehet. Nem bírod egybe rakni. Úgyhogy. De az első videóban csináltál kettőt. Hát jó, hát ez egy pályás volt. Egy flórás gyerek. És az is kevesebb lett, mint ez. Szerepeljünk. Mint ezt már megadtál. Cső, megyünk. Várjál, még nem, még körülnézünk, mit veszünk először. This is 40 000. This is 150 000. This is 240 000. Ezen nekem megvan. Ez van meg neki. Nem ez. Igen. Profi vagy? És ez pedig gemekbe megbírtam volna Oliver venni majdnem. Nem, 300. Majdnem. Nem bírtam volna megenni, ki játszott volna még 200. 200 Jó. kéne, hogy beadoz. Csak hogy kell. Egyébként hogy kell betenni? Elmész a Segítsetek, küldjetek komiba egy hacket. Ja, Jó. többet is. Ha link a videó alatt. Küldjetek a linket a hackre, és Komiba. dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Most mi Ennyi megyünk. lenne már. Ciao. Sziasztok!